tudja a daluszot, nekem nem lesznek úti. Na várj most. A ruhát csináltunk kell még 3 napig. Jó egy szátje, nagyanyja besegített, és természetesen virattuk a legjobbat. A kezünkön van karszalag, amit a TKV-soktól nyújtunk be. Az áll rajta, hogy SZESZ, és ez azt jelenti, Sakura ellenes szervezet. Tárcsi kérlek a táblát. Légy. Na jó, köszöntöm a figyelmet. Na gyere, Sasuke, gyere. Mi bajod?